és Márta, hétfőn a hetes még nagy úr. Hétfőn még nagy úr a hetes, hatalma és félelmetes. Mindenkit felír, aki rossz, mert hétfőn még minden tilos. Elbánik bárki csibésszel, még a barát sem kivétel. Ablakot nyit, csak neki jár, táblát ő mos, ez a szabály. Ülni senki sem merészel, osztály vigyázt, ha vezényel. Jelenti a napot s időt, és hogy ki nem váltott cipőt, meg hogy ki hiányzik s miért, és hány fő, akit tetten ért titokban galacsint, ha gyúr, hétfőn a hetes még nagy úr. Kedden a hetes már kedvesebb, segíthetsz neki egy keveset, ha a kegyért cukrot kaphatott, tőle bárki tárhat ablakot. Ám naplóhoz nem nyúl, csak barát, és még büszkén kihúzza magát. Ám későket nem ér fölmenten, kedvesebb már a hetes kedden. Szerdán a hetes már lustul, miénk a tábla krétástól. Hatszor is lemossuk mi magunk, dátumot ingyen írhatunk. Legyintünk, mikor fegyelmez, végül úgy is megkegyelmez. Már nem olyan félelmetes, lustul már szerdán a hetes. Csütörtökön a hetes is másol, elmaradt ház itt valaki másról. Ám ez alatt dolga lenne tenger, a hetes is valahol csak ember. Mi segítünk, ez a rend mi nálunk. Matricáért mindent megcsinálunk. Csak a jelentésre legyen gondja, majd kicsit csütörtök van, mondja. Pénteken a hetes is már fárad, kicsit késett, azért pihek párat. Szenvedéseim a véget értek, a hetesnek legszebb nap a péntek.